Sziasztok lányok! Fejér Kriszti vagyok, és szeretnélek titeket kicsit beavatni, hogy mi is történik nálam egy Lady Style órán. Az én óráim egy kicsit más tematikát követnek talán, mint amit máshol tapasztaltatok egy klasszikus Lady Style órán. Én arra helyezem a hangsúlyt, hogy az alapmozgásunk legyen kidolgozott, ezt különböző gyakorlatokkal érjük el, amit tréningszerűen csinálunk hétről hétre, alkalomról alkalomra, és látnodok kéne, hogy a résztvevők mennyit fejlődnek akár egy-egy óra után, mindezt azért, mert rögtön beépítető instrukciók alapján kezdik használni a testüket. Olyan apró trükköket és technikákat adok át nekik, amiknek hála rögtön látható a változás a táncukban, ezáltal teljesen kinyílnak és sokkal magabiztosabbak és bátrabbak lesznek a táncparketten. Páros tánctanulás során ezekre se idő, se lehetőség, de igazából ezeknek a páros óráknak nem is ez a feladatuk. De el kell jönni annak a pontnak, legalábbis én nagyon remélem, hogy egyre több embernél jön el, amikor már nem csak jobbra meg balra akar lépegetni, hanem a lábujjától a feje búbjáig szeretne táncolni, és tudatosan használni a testét úgy, ahogyan ő szeretné viszont látni magát a tükörben. 10x éves tapasztalásomat és tudásomat adom itt át nektek, amit sajnos nekem senki nem mondott el annó kezdőkoromban, szóval várlak, tégy egy próbát!